I once knew a girl. Már nagyon veszélyesnek You could tűnik do ott some az new ott things in a stock you might like. jelölések. You're paying top gold for... You have a new facial hairstyle. Facial hair design. Jasper, nem bírom ezt. Some of the shops Egyszer are starting igazi to run low on stock. brit szövegelését. Amire azt hiszik az emberek, hát ezt hiszik az emberek, hogy ilyenek a britek. Aztán kurvára nem, de egyébként jól hangzik, ahogy úgy beszél. Well, where do we go from here then? Kaltács kapitány. Ahogy nem kalács. Kalácska. Lol, meg ilyen vonal is van, ami így elválasztja a zónát. Gyere vissza. Most? Oké. Ja, mert értem, tehát hogy ha partiba vagyok, akkor ki tudok menni a játékterületből. Hát, amíg a láthatatlan fal meg nem áll ide. Ja, én 4 szövök. Közben még benn vagyok árkban is, azt egyik spanon megírt. Értem. Várj, nem jó. Nem jó. Erre kell mennünk. Hi, Jimmy. Back from killing some dwellers? Come on in. Volt egyáltalán szakáll a Jimmynek. Hát feküdt az asztal, nem látszódott az arca. You been up to much lately? No. Nah, me neither. I sometimes wish I'd join me dad with a family business. Kiásható lófasz. Hey, Jimmy, over here. Jimmy, over here, mate. The rain falls down. Don't be shy, Jimmy. Még Come on meg van egy over. láda, és a kutya meg nem érezte. Over here, mate. De most mondja, hogy tessék. Ja, csak nálam így Don't nem be shy, Jimmy. volt Come on ott over. konkrétan. Hey, Jimmy, over here. Roll over, you stupid mutt. Jimmy, over here, mate. All right, Jim, how's things? You've been drinking in Brightwall again? Now, don't let anybody tell you,
Drinking alone is wrong. Össze-vissza bagom. That's some of the best times I've had. Előre, hátra, Anyway, here you go then, mate. Félig kombatban lennék, meg nem lennék. Az apám elbaszott fasza ez. Tehát úgy kizumol a karakter, hogy 2 kilométerre fölötte vagyok, aztán visszazumol, de én nem érek semmit, csak Jimmy's futok got előre. periwinkle eyes like a beautiful summer morning sky. That's not him. It's not Jimmy. Na, legalább most már lesz valami harc, hogy ez nem Jimmy. I'm gonna stop. Gyere, köcsöget, átrobbantom a ládát. Szétbaszom a fejedet, gyere. Ezt is felrobbantottam. Gyertek! Bálok ide a izé mögé, fedezzék mögé, azt innen lőm. Blind fire-be. Hoppa, ott a fáról rászpónoltak, az ők azt, hogy leugorjana. Az úgy szép. Valaki? Várj, itt van valami kiásató cucc. Ja. Ásás közben, hogyha rád robbantom a ládát, akkor kizökkent vajon? Nem tudom. Ezt a ládát. Kill the Jimmy impersonator! You couldn't hit a fat guy at 5 pace. Jimmy impostort öljétek meg! Jó sokat kellett belém. Get off him, you mutt. You know what? Jimmy was my mate! Die! Ouch, the son really smacked me. Gyere köcsög. Szétbaszom. Na, meg kiásató tárgy. Igen, ez is egy tetoválás volt. Leave her! She's mine! You've left quite a trail of bodies. You're not one of Sabine's dwellers, that's for damn sure. But you'll die like one. Van. És akkor okolja. This ain't good! Ez aztán megéri, hogy van dodge benne, mikor a gránátja konkrétan követ, miközben dodge-olok. Hát ez ilyen tipikus dolog. Let's spill some blood. Amiben van dodge-olás, abban mindig az van, hogy valamilyen támadása az eneminek, az mindig lekövet. Hármat kell dodge-oljak, és akkor azért kikerüli faszán a gránátját. Figyeld. No
Ilyen lesz majd az Elden Ringben is. Márra fel kell készíteni magunkat. Gyere köcsög, meghaltál. Stop! You've won. This battle is yours. Kill me or let me live. It's your choice. And my men will honor it. We may be nothing but mercenaries, but we have our codes, like any other soldiers. We'll leave the dwellers be, no matter what you do. That is a warrior's promise. I won't forget this. Let the stranger go! You have taken another step on the road to rule. Sparing Seika has won over the support of his followers. Word is already spreading of your compassion and your strength. Compassion. Amúgy tök kemény ezen a szobron, egy kézbe tartod a puskát. Legalább meg tudok venni mindent. És hát két láda maradt, ugye mi. Mi van ebben az utolsó ládában? Magic level. 2. Un, dos, tres. Na, ez már egy ilyen progressznek tűnik, 2 óra alatt eljutottunk oda, ahol tegnap. Hát, tegnap is nagyjából annyit volt. Ja. Ja, most az izait fejlesztettem a kardot. Na mindegy. És másodra kinézett egy. Azt nem is tudtam, hogy változik a kinézete, ha fejlesztem. Csak tegnap többet volt egyébként. De még nem járunk 2 óránál. I'm no expert on personal combat, but I would say, based on the fact that you're not dead, you 1 acquit óra yourself rather 47 well. perc. It's hard to believe that just a few days ago I was rousing you from a comfortable bed. It would seem that you have completed 2 of the tasks that Sabine set for you. If you return to Brightwall, you will find Sir Walter has some news on how to fulfill the last requirement. Sir Walter is still waiting for you in the Brightwall. Gyorsítozni akarok napos vára. Miért Bright napos vár? Bright volt. We have a shortage of some goods. Fényfal. Great money for anyone who can help. There's a chicken feather in my beer. Is that normal? Megírott a démon. Na, ahol a kapuhoz egyébként az kell, hogy oda kell vinni egy gyereket, aztán így fütyülni kell neki, vagy ilyesmi. Ah, there she is. Ott kell molesztálni egy kisfiút. Indeed, we have made a toast to your stupendous feat in ridding Miss Peak of Seika and his men. They have been a source of great distress for some time. Nobody will be more pleased than Sabine. His dwellers might find some peace now. Of course, nobody has suffered more than they. I've been telling Samuel here about the terrible situation we're in. He thinks he may be able to help. Yes, well, perhaps, I mean, of course. The thing is, as I was just explaining to Sir Walter, Brightwall has no overabundance of resources itself. The king's levies are rather steep, and we face shortages more often than is comfortable. But were you to improve things around Brightwall, the people would be most grateful.
And when people are grateful, they're also charitable. I'm sure they would find it in their hearts to send aid to those poor people. There you have it. Ja, most a falusiaknak a You will bizalmát need kell all the followers you can get if you're going to lead a successful rebellion. Egyszerűen hangzik. What better time to start? I heartily agree with Sir Walter. Pardon me for overhearing. As it happens, I've learned of a promising method for amassing followers. If you'll return to the sanctuary at your earliest convenience, I can show you what I mean. Várj egy picit. Azt mondja, hogy menjek vissza a menedékbe. Now, the book says there is an additional, rather amazing capability about the sanctuary's map table. It can help you find people who are in need of a hero. Most találhatunk küldetéseket. Oké. An excellent way to gain followers is by helping villagers in need. Take a closer look at Brightwall and I will explain. Hát azokat szerintem amúgy is megéri megcsinálni, mert ugye el kell nyernünk a bizalmukat tán. Persze. You can now see the villagers in need. You can also see how many followers you must amass to impress Samuel and the people of Brightwall. Select a villager to help. By doing so, you will gain the respect and loyalty of others in the region. Azt mondja, Bernard és Petsy csirkéi álomfutást rendeztek. Izgalmasan hangzik. Having difficulty deciding, you may be able to help the others later, but you must start with someone. Is csirke volt. Lambert és Chipet segítségre szorulnak a színdarabjuk előadásában. Igen. Brian Naposváron arra kér, hogy szerez neki vissza egy nagyon különleges csomagot. És mi ez egy nagyon különleges csirkét. Grómok nagyszerűek. Igen. Ja, az a démon kapott, jelzi a térképen. Ez vicces mondjuk. Akkor nézzük az álmokfutást. Válasz valamit. Pont 3 olyan küldit látok, amit meg is tudunk csinálni, és ez ugye 30 ilyen pecsét, ami kell. És mennyi kell? Hát annyi, pontosan. I don't know how they did it, those chickens, and maybe I never will. Chickens are extraordinarily clever. Will you find the buggers for me? Azt mondja, hogy meg kell keresnem őket. Right, you'll need this. Contrary to what most people think, chickens are very, very crafty. Valami ruhát fel kell vennem. You've a new suit in your wardrobe, a new... Na nem hát. You're dressed as a chicken. What are you planning to do dressed as a chicken? Ezt meg koronája is Ready van. of that. Come here, chickie, chickie. I've got some lovely treats for you. Oh no, too smart. You have to defeat them psychologically. És akkor egy... Add a kutya is questet. Ez nem azt akarja jelezni, hogy merre van csirke. Bár nem tudom, hogy mit Ott van csinál. 3 kapásból. Aha. És akkor így... Aha. No way you can get me. Akkor gyere vissza vele. Szerintem a kutya az a csirkét jelezte. Gotcha! Run as fast. Terrific. We're gaining the initiative. Go on. There are still more out there. Várj, jönnek. Hogy mennek a helyükre való? When you find someone, Mint ahogy így rászkódik az egyik. Most stroke-ot kapott. Hány csirkét kellnek megtalálni, ezt jelzi? Hogy mondja? 6-ot.
No, akkor felejtem. Hát nem, mert 9 van összesen. És úgy kell alapot, hogy most 3-at bevittünk már. Aha. Kiszagolta a You're almost as csirkét. famous for comedy as you are for great deeds. Itt vannak. De nem. You really thought that tattoo was a good idea? Last time I was here, Brightwall was buzzing with culture. Hogy jönnek utánam, geci? Még lehet, hogy össze tudnánk szedni egyszerre is. Megkockáztassunk, de az ugye, hogy félúton eltévednek, elmaradnak, aztán keresett Igen, elvesznek félúton. Well done. Their reign of terror is over before it began. Beszámolja ilyenkor már? See if you can find some more. Vagy meg kell várni Beadta, hogy 6/9, de már az akkor, amikor ugye elkezdtem csalogatni őket. De most akkor hogy menjenek? Ezek mennek vissza, úgy látom. Még majd a szakállat el kéne tüntetni, mert az így... Azt majd elmondom, hogy hogy tudod levenni, mert én is úgy szenvedtem, hogy lejön a sapka rólam. Sapka? Hát tudod, a pizsamának ez a sapkája. Oké, felvettem ezt a ruhát, de az, mivel különálló item, ezzel a fejemben hagyta. Szerintem arra nem lesz csirke. Igen, nem lesznek, mert jelzés, hogy erre van a vesztal, erre lesz. Pleasure doing business Right, with you. right, Let me right, buy your right. unwanted items. Fair price paid. Last time I was here, Na? Van egy kiásatotár is. I remember an action. Hogy még nyomják a csirkék is azt a zenét, amit nyomtál nekik. Isten! At a loss since the academy closed. That Saker always seems to get away with it. What do you want then? Na meg azok idejének! Na itt vannak, hol én. De most ezt meg kell várni? Amíg beér az utolsó Hát... 3. Nem tudom, az, hogy egy másik játékosról vár. That's all of them. At last, the town can rest easy. Oh, Bernard! Na, hogy Don't lock them besétált up ide a again. farmra? This isn't right. They deserve to be free. Na? You're always on about the chickens and their freedom. You know what I think? I think it was you let them out. You're right. I admit it. I couldn't live with myself any longer being complicit in this chicken oppression. But they might have destroyed the entire town, possibly the world. They might have gone off to live peacefully on their own. They might have created great works of art or literature. We don't know. And we have no right to take away their fundamental liberties based on our own prejudices. Well, now it's clear taking away their liberties isn't enough. I have to assume you'll try to facilitate another escape. And that means the only choice is to kill them all. Oh, no, Bernard! No, don't! All right, keep them locked up, at least so we can talk about this. You will. All right, we'll let them live. But only if you swear never to let them out again. All right, all right. Most megint volt valami választás, hogy kiírod őket, vagy érted? Igen, kiírom, vagy életben. I would just make them martyrs. Jó, csirkepörköltet lehetett volna velük csinálni. Másik játékos lepauzálta a játékot.
Igen, mert beadta, hogy kaptam 10 ilyen pecsétet. Oh, I just don't know about this. It's what's best, Bernard. Okay, cheese óta el kell takarítani ezt I a have no ruhát. doubt that the people of Brightwall will end Azt up mi ez a... following you. Merely show them what you're capable of, and they cannot fail to become your support. Az igen, itt van. I hope everything is in order. Ott lesz majd egy olyan gomb. Igen, de én nem tudtam eltávolítani a May have something to do with the fact hajat that meg you're a distant. szakállal. Ide gyere. Vagy azt vedd fel. Mármint mi? És akkor nem ott tudod, hanem van egy külön gombod, várjál. Benyomom a streamedet már. Kikapcsoltam, nehogy bugoljon. Hát ugye nekem itt van a... Ugye, hogy arcszűrzet, de ezt így nem tudom levenni ott van egy olyan külön. gomb, hogy levetkőzés. X. Igen. Ja, hogy ez így lehet. És akkor úgy van, hogy a fej, meg haj, meg ilyenek. Aha, És akkor látom. arcszőrzet. Tetoválás is leveszem, nem Well, kell. that is a more traditional look. De így tudod. De én is ezt Értem. kerestem ott az elején, mikor tudod, az a hülye sapka rajtam volt. Ja, értem. You could use these mannequins to store your current look in order to Nem. easily... I wish I could believe that. I really do. Vissza a kódusról, itt maradsz bandi. Zsoldos. Nem jó ez a bandita ruha, hogy... Nem tudom, hogy megfélemlíti az embereket valami. Nekem mindegy. Nem az én sztorim. Dare I say, you're not likely to get much further without more... Színdarab, meg mi ez? Drónok nagyszerűek. Az érdekes, hogy... Igen. Az érdekes mondjuk, hogy azt írja, hogy 4 küldi van még itt, és én konkrétan 3-at látok. Mármint, Hát ott a hogy... démonkapu. Hogy egy a Az az a démonkapu, gnóm. meg van itt 2, és ennyi. Meg mellette van. Whatever did A happen negyedik with that körül Lolly gondolom azt, hogy play? szedd Is it össze still a missing? coinokat. Várjál, már ez a színdarabos, ez 20-at ad. Mi a franc? Oh, pinch, you foul, vile fiend! You uncouth wretch! It is You, dear lady, you who live in such a tumultuous epoch, do you not thirst for the drama and emotion of a properly structured tragic play? Of course you don't. You want to escape your troubles. You want to be made Ja, merry. kell keresni a színdarabját. You will find the legendary lost play. Splendid! Valami ranszomlókot kell keresni. Biztos ő tudja, hogy hol van, vagy valami. Mondjuk végighallgatottam a szövegelét. Turn back now, mortal one! Na, megint egy tetoválás. Jó. Stay away from this accursed place. Only death and insanity await you. Don't pick it up! Hogy ne felvesz? No! Really, I'm serious! You lot just can't leave well enough alone, can you? Bloody literary tourists, bane of my afterlife. Mi a fasz?
kicsit így beszóltunk a könyvbe. Ez most ilyen Dark Souls festményvilág. Ja, meg a kép szippaltad be. Listen, you're not getting my last play. Megint megy a lecsegés. It's rubbish. Worse than rubbish. I mean, what was I thinking, mixing tragedy and comedy? I must have been off my rocker. It would seem, my dear madam, you have been apprehended by the ghost of Philip Morley. That makes us both his captives. I am Ransom Locke. If the name seems familiar, it is because I was once a detective of some renown. And yet, here I am, ready to live out the rest of my days, trapped in a book. As far as I can deduce, we are currently in a scene from one of Morley's greatest romantic plays, the near tragedy of Oliver and Ethel. I believe if we are to escape, we must act out the scene. But performing is not one of my talents. If I am correct, putting on this costume should set things in motion. Na de jó, hogy ezt itt fel tudom venni. Oh, Ethel, my love, my life, my son. If thou wouldst but give me one sign, one gesture that would speak of your affections, then might I think this grey existence worth living. Ah, yes, a classic moment in the play. You are Ethel, the beautiful young daughter of a dung merchant. Show Oliver that you love him, and we may be able to leave this scene. My heart is yours, my love. Let the heavens and the seas, the toads and the eels sing the song in my heart, for she doth love me, and all is well. Oh, Fable We shall meet again egyszer. tomorrow, my little ferret, and elope into the sunset to live out our days in wondrous joy. A magnificent rendition. Truly, I applaud you. I see you are gifted with remarkable literary cunning, but can you really comprehend the depths of my work? That we shall see. Ah, yes. This is undoubtedly a scene from one of Morley's earlier, funnier plays, Bloodbath at the Royal Court. And this must be your costume. The role of the fool is one filled with tragic death. It will require a masterful performance. És meg vegyem fel. Jó. What fresh insolence is this? Out of my throne, you impertinent buffoon! Stand before your king, and do your jester's duty. 'Tis a troublesome time for this court, and my crown grows heavy. So make me laugh, or I shall have your head. Coochie coochie coo. Oh, stop, it's too funny. I believe I'm in the right mood now to meet with those foreign delegates. I think I shall only behead half of them, yes. I have never seen a more convincing fool. There is hope for us yet. You handle my royal dramas as well as you handle my romances. But will your versatility extend to the more subtle domains of theatre, I wonder? Igaz, elég hülye biztos. dear. Unless Ez I'm a mistaken, játék. this is a scene from Morley's notoriously violent historical epic, Titus the Mutilator, Part 2, Hát, which konkrétan a would mean this is the válaszlehetőségekből ki gladiatorial van arena from világítva, Act 5, hogy melyik a where jó, Titus is meg melyik finally rossz. slaughtered by savage warriors seeking revenge.
A favorite scene of mine as a child, I must admit. Szerintem ezt nem Here kell is felvenni, nincs Titus's tebb famous közén. costume. I had some pajamas that looked just like it. Még Put it nem on tudom, and you will úgyhogy... take on the greatest Hiába role of your volt. life. Na most. Titus! Thy pox-membered body shall pay for thy monstrous villainy. My son lies dead because of you. Now shall revenge be mine, cold as your corpse and all the more flavoursome for it. Do try to make your demise convincing. You're a hero now, but soon you'll be just another carcass rotting in the sun. Ah, that's got a sting. És ez hogy hújjak el a csatában? Meg se akarnak támadni. Meg kéne halnod? Azt mondta. Yeah, rattle those teeth, baby. You can't stop me, can ya? Titus has fallen! Vengeance is mine at last! But what is yonder scar upon his cheek? No, it cannot be. He was my son! Oh, woe and wretched misery! I am undone. My heart breaks with grief. It has beat its last. Adieu, unkind world. Adieu. A tremendous performance. For a moment, I believed you truly had passed on. I wonder what scene will follow now. Oh, what scene could possibly follow such a masterful rendition of my work? You have brought such depth of meaning to my words, I stand in awe. You have earned the prize no mortal has ever been honored with before. My missing play. I entrust it to you, for I know you will do it justice. I call it the ham sandwich. A metaphorical title, of course. Csonka szendvics. Tragikomédia. Okay. Ah, you have retrieved our aged investigator. Happy day! Have you, perchance, found... This is no time for perchances, Lambert. The play. Do you have it? We're saved, Lambert. Oh, the joy in my bosom knows no bounds. Thank you a million times. Thank you. His head bosom. It's already working. Comedy and tragedy will at last join hands. No. Aztán konkrétan reggel óta nem is Hát így egyszerű karcsúnak maradni. Witness to the tragic futility that is man. Oh, how it doth sear my senses to see paradise and yet to be barred. That reminds me of a great joke. A guard, a monk, and a chicken walk into a bar. Unfortunately, the bartender had had a mild heart attack that morning, so none of them get served. And yet what purpose doth heartache serve when the infinite dark blanket that is death falls softly upon our still beating corpse? That reminds me of another one. A corpse walks into a bar and says, "Can I have a lemonade?" "Certainly," replies the bartender. "I've never seen a stiff drink." And so endeth our happy sad play, which reminds us we are made of nothing but clay. There's time only for our fool to say, "Great big giant bosoms." Oh, yes, What the do hell that. was that? Biggest load of old tosh I ever saw. It didn't even make sense. Worst play ever.
Oké. Hát egy szar volt, a sok elszendvics. This should be more than enough to convince this little hamlet to send aid to the dwellers. I believe Samuel awaits you at the town gates to I'm express beginning that to very understand same. why Philip Morley never published this particular piece of work in his lifetime. Indeed, Érdekes, hogy még 19-re van szükséged. Az nem is azt a C-pecsétet számolja, amit ír, vagy hogy van ez? Vezetők és követők. Mi? Very kind of you to save those chickens from being butchered by Várjál. Welcome to the sanctuary. Térj vissza Samuelhez. Oké. Majd visszatérünk, csak... Aha, itt van a kapunál, az oké. Nézzük már. A csirkefarmon megint van valami küldetés. Plusz, hogy itt van ez a grómos valami. Ebből a grómos elsőnek, aztán nem látom csirkefarmon. Oh, hello. Lovely, aren't they? I've collected gnomes since I was a lad. My family said it was unhealthy. It made me take stock of my life, and I realised I had to make a change. So I cut off all contact with them. Now it's just me and the gnomes. They're my best friends, especially Jonathan. He's like a brother. I would actually die for him. It's his birthday today, you know. I ordered a special present for him and everything, but it never got here, unfortunately. You couldn't find out what happened to it for me, could you? Great, great! Now, this package, like I said, it's very special. I ordered it from a catalogue. It was very expensive, but then this is Jonathan we're talking about. He deserves only the best. Now, according to the catalogue, the delivery coach travels through Misspeak Valley. Maybe they lost a wheel there or something. It's a good place to start looking around, anyway. Okay. Valami kiszállítást végző szekeret elvileg. Vagy hát ugye elvileg onnan jött volna az a csomag. Jó. Hát akkor megnézzük. Azok a banditák már megtámadtak. Gyere köcsög! Nem úgy volt, hogy én csatlakoztak? Nem, csak azt tudta a csávó, hogy nem felejt el, hogy mit tettünk érte, meg hogy most elmehetünk. Ugye az nem garantálja ezt, hogy később nem támadunk. Meg hogy nem támadják meg a falusiakat, vagy mi volt. Jó, de mi nem azok vagyunk. Ja, hát mi így nem számítunk semminek. Nem, mi semlegesek vagyunk. És lényegében mi is zsoldosok vagyunk, mert felfogadott minket. Na és csak itt van a csomag. A banditák. Oké, megütöttem a semmit, faszán. Miért a mozdulat? Az mi kemény volt, beleugrottam a napjába, azt Nem tudom, ez mi volt. Még már ez egy vízköp. Igen, vízköpő. Ilyen fekete özvegyes volt mozdulat. Ja, igen. Fekete özvegyes. Na, akkor vissza kell vinni a vízköpőt. Amit Jonathan születésnapjára vett a csávó. Itt még konkrétan azt is ki tud, hát mondjuk eddig is úgy volt, hogy ki lehetett választani, hogy hol korszuk az adott területen belül.
hogy itt ilyen máshogy van egy kicsit. You got it! Oh, this is brilliant! Brilliant! Right, let me see. Now then, here are the instructions. Prepare your display area in pride of place. Done that. Ensure that your garden ornaments are facing your gargoyle with unbroken line of sight. Check. Face your gargoyle, stand confident, take a deep breath, and say in an authoritative voice, oh, Gargulus multipulus us. Okay. Never leave home without a hat. You should never move an injured person. Start every day with a healthy breakfast. Don't play with matches. Oh, this is the greatest day of my life! Wait until I tell my family. Oh, I forgot I've stopped talking to them. Oh, who cares about them? This is mind-bogglingly amazing! Yeah. In the morning when I wake up and I stumble out of bed, I put my party hat on and it doesn't much matter if the sky... Ezek tények valami izé van ott, ilyen... Csirkekivégzés. Ez is van. Vizsgáld meg a versenypályát! Egy csirkefuttatással vagy micsoda? Lehet. Lehet most már futtatják a csirkéket, addig az volt, hogy... Na, tényleg megváltozott az egész. Oh, it's you again. The one that convinced us to keep the chickens. Thank you for what you did, though I will say it was a strain on our marriage for a little. That it was. I didn't want to let the birds out, and she said chickens weren't meant to be cooped up. Of course, I said the definition of coop is a place you keep chickens. Finally, we came up with a compromise that worked for both of us and, more importantly, made the chickens happy. We don't let them run free, but we let them do the next best thing. Run races. First of its kind. Though I expect it'll catch on. Gives the chickens an outlet for their aggression and allows us to maintain security and control. Would you like to bet on the next race? It's very simple. Speak to Horace by the track. All profits go to... well, mostly they go to buying more feed. They're voracious eaters. Na, fogadja, hát tipikus angol fogadás. Van itt egy treasure. Meg ott egy kulcs. Ja, az. Ezt én is tudom szedni. Tényleg nekem ott nem is volt kulcsa izébe. Hol? Ott a könyvtár alatti részen, amit összeszedtél. Ja, az jó. Lehet, hogy te már összeszedted. Hát tudod, neked megvannak a skilljék. Ja, azt mondja 200 egyhez. Az ezredes tollas bosszúálló. Calm, imposing and dignified. The colonel is the gentleman of the... Az 6 az 5-höz, 5 az 1-hez. 2 wings, Timmy. 18 az 1-hez. Mostly slow to his name is deceptive. He's actually slow nearly all the time and prefers to be called William. Mr. Cluckles comes from a long line of chickens who, with their natural combination of... A 6 az 5-höz az nagyobb, mint a 2 az Calm, 5-höz. imposing and dignified. Ugye ez az arány.
This enigmatic bird is all... Gondolom az alapján van az arány belőle, hogy Mostly Slow Joe's name is deceptive. He's actually slow nearly all... This enigmatic bird is also known as he who kicks people, Paul's worst nightmare, and the hero chaser. The feathered avenger has many names, but only one speed, fast. Unless he's having an off day, in which case he's two speeds, but the second is nearly as fast as the first, so you'd hardly know us. Nagyobb a baloldalihoz képest. Mr. Cluckles comes from a long line of chickens who, with their natural combination of stamina, agility and show... Próbáljuk meg a bosszúállót. Azt meg. Azért olyan sokat ne menjünk le. Nagyja egy 100 goldot, az cső. Mr. Cluggles is taking the lead and running with it. Joe is in the rear, where generally you lose the race. What an incredible day for a race! It's days like today I wish I could go watch a load of chickens run really fast. A fantastic showing by Mr. Cluggles, who also coincidentally won the race. Akkor, hát, ja, kettő az egyes az a... Legjobb. Sok lettünk. Ja, második. Part of me thought we'd be safer killing them all. Then part of me just thought it'd be fun killing loads of chickens. What? Tehát akkor rakjál még egyszer, lehet addig kell, amíg nem nyerünk. Ja, de állítom most, hogyha izére fogadok, akkor meg az nem fog nyerni. Lehet más ilyen RNG. Mr. Cluggles comes from a long line of chickens who, with their natural combination of stamina, agility and showmanship, were virtually born to race. However... Próbáld meg ezt. And they're off! Well done, Mr. Cluggles, taking the lead effortlessly. That's the Colonel trailing the pack. He cannot be happy with this. The speed and power of these chickens is just astounding. You have no idea how much torque these birds generate. And neither do I, but I reckon it's a lot. And there it is, the Avenger wins! Istenem! Ez de fasz! Ez egy... kibaszás. I still say chickens can't be trusted, but at least now I know they can be controlled. Nem tudom, mi itt a küldinek a lényege. Várjál? Hát nem tudom, most az van, hogy fogadja. Legnagyobb nyeremény 570 alány. Kotkoda úr. 22 másodperc, legjobb. Azt kéne nézni, hogy ki nyert a legtöbbször. It's over, ladies and gentlemen! Mr. Cluggles has won the day! Kotkoda úr a naphőse, azt mondja. Ez miért? De... What? Miért? Most... Ez hogy így... Ja, hogy most tudok... Most tudok fogadni. Próbálj meg megint kotkodó urat. Mr. Cluggles comes from a long line of chickens who, with their natural combination of stamina, agility and showmanship, were very... Hát, ha véletlen nyer, majd szedek valahogy pénzt ilyen pite készítésre, meg ilyesmi. Nekem van 3000 goldon. Az igen. Nekem 400 van. Hát...
Most meg bosszú álló velük. Elég előunja. Várjál? Pont. Bosszú álló. Azt hittem, hogy beelőzi. Hát ez egy rohadék. Gold. If I could just win another 14,000, I'll break even. That Horace is an odd Sose az nyer, akire and I fogadok. caught him chatting up my wife. But he is the best cluckcaster in Albion. Ja. Szerintem ez olyan activity, meg olyan küldetés, tudod, mint a, hogy pénzt tudsz vele csinálni, mint a pitek készítése, csak tudod, az ilyen RNG. Csak ez ilyen random. Ja. Na, akkor megyünk. Mi ez? Ez itt ki? Eltűnt gyermek. Utasd át, ködbésző egy barlang. Ja, itt az eltűnt gyermek után. Igen. Azt lehet, hogy meg tudjuk csinálni. Csak így nem tudok beszélgetni Please, vele. you've got to help me. I'm so worried. It's my daughter, you see. I can't find her. The little scamp is always going off on her own, having adventures and whatnot. Always comes back after a while, though, but this time she's been missing for hours and hours. Oh, thank you. Thank you so much. Please bring her back safe and sound as soon as you can. Hát nem tudom, hogy konkrétan a barlang az, amit az értem, hogy aha, ködbésző, hogy de van konkrétan. Tanyázó férfi kabát. Ja, hogy mögött. Ideglelő barlangok. Kutya morgás így recsegve. Nagyon szexuális. Egy festményt kaptam. A házomba bele tudom rakni dekorációként.
Éva. A falusi. Az oké, hogy vissza tudjuk vinni, de... De hogy itt nincs semmi. Vagy nem tudom. Are you here to take me home? Hát akkor menjünk, majd Max megtámadik valami. Én nekem egy lövés ezek a farkasok. I shoot the bad man's gun out of his hand. De tényleg az LT-vel lehet célozni, most jöttem már. Itt sniperok. Yikes! Nasty monsters! Juhu, yeah! Nem rakj el, a buzi a fegyver. Isten. Ha az alt megnyomod elmentek, elrakja. Ja, csak hogy ott voltam ugye a gyereknél, így nem reagált, úgy mondod arra. Mommy said I shouldn't talk to strangers. Oh, I just did. Néha, hogy elengedi a kezét. Lemaradt. Persze. We made it out of the cave. Brilliant. Help! What's that? Help! Jó volna, hogyha mondjuk azt lőne, ami mögöttem. Nem lőnék Azt akartam lőni, hátra. de nem is akart fordulni arra. I spy with my little eye something beginning with S. Nem valami gyerekmondó kell, Ja, ugye a muter a két volt, az kurvára. Don't let them eat me! Hát, hogy ez nem is itt volt, amit mondom. Oh. Az be van a fába. Ezt úgy oda lőttem, hogy ott maradt. Ez volt az első áldozat, akit lelőttem. Are we there yet? Ott vagyunk már. Ott vagyunk már. Szexuális aktusok. Nulla. Micsoda? Hát azt írtak így a statisztikában, hogy szexuális aktusok nulla. Futatnál gyorsabban is. Nem tudom, nekem most így sétál előre. Ne a gyerekre mondtam. My darling, my little darling, what a relief! I was beside myself. I can't thank you enough. I'm forever in your debt. Milyen anyja vagy a gyerekedet, hagytad a farkasok közé a barlangba bemenni. Hát ez a tipikus ilyen mostani szülő. Egyébként.
Az eset szarja, hogy a gyerekével, amúgy. You have several new suits. Those will make dressing easy. Ja, hogy ez a tanyázó férfi öltözék. Aha. Értem. Jó. Ezt akartam megnézni. Akkor... És már tényleg azt kéne csinálni, hogy az Samuelhez visszamegyünk. Menjünk a Samuelhez, aztán én nem megyek aludni. Esteemed citizens of Brightwall, today we demonstrate the generous nature of our fair town. For too long have our mountain neighbors suffered. Oh, let's hope he's the one I bet on. We extend a helping hand. But this effort would not have been possible without the courage and determination of one woman, the daughter of the old hero queen. From this day, we shall know you as the hero of Brightwall. Before you leave, we ask of you one favor. As we pledge ourselves to you, so we hope that you will pledge to return Brightwall to its former glory and reopen the academy which your mother founded. I will. Na, ezen megígérem, hogy újra megnyitom a Lakossági Akadémiát. Persze. És aláírtad a papírt. És ott van a Shaolin és anime karakter. Csaj. I expected nothing less from you. These volunteers shall carry the supplies to the dweller camp. They may have them with our blessing. I hope you will return one day. Not just as our hero, but as our queen. Mi a fasz ez a sok pecsét? 100 hét. Ez 9. Everyone likes you, don't they? Na. És itt ilyenkor tovább tudunk valamit menni, vagy csak ki... Aha, csak el tudunk menni innen. Hát gondolom, hogy haladni kell, aztán akkor nyílnak meg így ezek. Na mindegy, hát akkor itt kinyitom ezeket a dolgokat. Paradt 27, abból gondolom a villámot, nem tudom. 40 a villám. Igen, az 40 volt. Na jó. Upon that wall, you'll find the contracts representing the promises that you've made to the people of Albion. Your contract with Samuel is there, for example. Ja, hogy itt van a szerződés. A little something new has appeared in the sanctuary shop. Care to have a look? Valami újdonság jelent meg a menedék boltjában, vagy mi? Igen, és hol van az? Nem tudom. What about a little something new? Shake things up, as they say.
This is the Sanctuary Shop, where you can buy items from outside Albion to enhance your Hát én adventure. fogok venni ilyeneket, mert... Ez a felkeltője, ez itt micsoda? Konkrétan van valami 1300 forintos küldetés. You can use this to invite friends of yours here. Meghívja ide barátait. Értem. If there's anything you can't specifically remember about your Nem adventure, akarok it's all... ilyesmiket. You have done a wonderful thing for those poor people in the mountains. They will be overjoyed when you arrive with the aid that you acquired for them. De... Nem tudok a térképpel interakcióba lépni. Fine-tune the more esoteric aspects of your adventure. Oké, na. Jól van, de... Most azt mondtam, hogy akkor hogy jövök ki innen. Ja, hogy el kell hagyni ezt a területet itt a kapunál. Tényleg, most jut eszembe, de ez is mekkora fasság. Kiteleportálni nem lehet. Aj. Na nagyon durvá lecseg. Most nekem nem legalább. Menjünk a Sabinhoz. Úgyis És oda akkor kell. most tudom használni a térképet? Igen. Igen, végre működik valami. És azt mondja ment, és ez ilyenkor is ment, ezek szerint. Our hero returns, bringing good tidings. And supper. Damn thing doesn't open. How do you, Oh well, I never thought you'd actually get it, tell you the truth. Boulder. We've been blessed, my friends. We have made an alliance that has already brought us life. One day, it will bring us much more. We require but one more offering before we fight at your side. Boulder, promise to restore these mountains to their full glory and to protect our right to dwell in them, and promise you will bring nothing but the fiercest justice upon Logan's head. I promise. Then may we be carried into the castle by the dark storms of fury! You'll have to wait a little longer for that. It's still just us against a whole army. We need to recruit more people. I was afraid you'd come over all logical and sensible. Well, you have brought us a feast, and we are free to hunt again. We'll just keep on eating and drinking till you're good and ready. Right, Boulder? No. He couldn't be happier. Oké. Avatar úroked. Na, most mi van már? Hát most lett vége ennek a résznek, és akkor most megyünk a következőre, ott a kapu után. Ahol az előbb kellett ugye kijönnünk, és az ugye megnyílik. De most legalább van 77 ilyen. You have made an important ally today. The revolution cannot hope to succeed without fighters such as Sabine and his people on your side. Sőt, itt You van have the egy beginnings of an boxló, army. meg a másik. Nagyon sok szövetséges van. Na nézzük, ez most mit ad. Tudom, hogy megcsiklandoz, tapsol és sírket állsz kifejezéseket.
festékcsomag. Ez minek? Hát jó, lehet festeni a ruhákat. Kovács ismeret. Pitesütői. Most nincsen ilyen skill-izék. Ja, ez most ilyen jégkesztyű. Jégvihar varázslat. Hát én ezeket... nyitom. Hoppá, festék. Még maradt 79 ilyen ponton. Megtanultam a jégvihart is. Hát más meg nem tudok, mert csak 2 ponton maradt. Saker always seems to get away with it. He'd better not shop around here anymore. Várj, itt van valami. I couldn't be prouder of what you've accomplished here. XONE. But there is still much for us to do. And I know just where to find our next allies. Ez a bánatos faszom. I'll meet you at the station in Misspeak when you're ready. The revolution. Ingatlan megvizsgálása. 705 aranyba kerül. Igen. Nézd, itt van már másik ruha. Ez a férfi ruhája a hajléktalanoknak. A teljes szett. Itt van valami küldi. Melyik ingatlant lehet megvenni? Hát, bármelyiket, ahol van ilyen tábla. Csak a 700 hajnos csak. 641. No, nem, egy csomó pénz. Ez 800. It's amazing what you can find when you're digging up your back garden, isn't it? Giant bones, portals to other dimensions, broken bottles. It's amazing what you can find when you're digging up your back garden, isn't it? Giant bones, portals to other dimensions, broken bottles. I'm sure my cousin Saul would know what it is. He works over at the Bright Wall Academy. You see, very bright fellow. Saving. I placed the contract representing your promise to Sabine on the wall. Reméljük holnapra megmarad a mentésem. Ja. Saving meg. Hogy ez az érdekes, hogy az eleje óta nem voltak ilyen bugolódások. Ki is lépek quittal. Van ilyen, hogy FPS boost valamit, amikor bejön a menü gombot, mikor megnyomom az Xbox gombot. Hát, gondolom az, hogy neked boostol van a játék, vagy nem tudom. Nem tudom. De hát úgy írja, hogy van előtte egy plusz jel, mint hogyha be lehetne kapcsolni. Hát már ugye Series X-en ugye plusz 30 FPS. Ugye így rá van dobva a játékra. Mondom, nekem 60-nal megy most, és még ott írta, hogy boost FPS plusz jellel. Hát igen, mert ugye alapból 30 FPS, de mivel van boost, azért plusz 30-at rárugott. Jó. Na megyek aludni. Jó éjszakát. Jó éj. Na jól van, hát akkor ennyi volt a stream mára, úgyhogy jó pihenést, hali-hali.